Miután Félixet örökbe fogadtuk, hamar kiderült, nem volt rendben az emésztése. Láttuk, hogy sokszor fájt a hasa, mi pedig aggódtunk érte. Ezért elkezdtünk utána járni, és rájöttünk, változtatnunk kell az étrendjén. Attól a naptól kezdve csak egészséges, természetes kutyaeledeleket és jutalomfalatokat kapott. A változás szinte egyik napról a másikra látható lett. Félix egyre jobban volt. És ekkor született meg az a gondolat, ami mindent elindított. Mi lenne, ha létrehoznánk egy megbízható kutyás webshopot, ahol kizárólag prémium minőségű, természetes kutyaeledelek, jutalomfalatok és kiegészítők kapnak helyet, olyanok, amiket mi is jó szívvel adnánk a saját kutyánknak. Mivel Félix első trükkje Apacsi volt, a név is adta magát, Pacsiland. Néhány akadályt átugorva megszületett a webshop, ami azóta is aktívan működik és folyamatosan bővül. Félix pedig azóta a minőség ellenőr szerepét tölti be, és a farokcsóválásból, meg a nagy mosolyokból pontosan tudjuk, minden termék átment a teszten. Így lett egy menhelyi kutya történetéből egy új kezdet, nem csak neki, hanem nekünk is.